nagyon sok nyelvtanuló, akivel beszélgetek, azt gondolja, hogy ő majd napi 1 órát fog foglalkozni nyelvtanulással, és ez nem fog megvalósulni. Lehet, hogy fent tudod tartani 1 hónapig, 2 hónapig, fél évig, 3 évig, viszont azt gondolom, hogy nem kell fenntartani olyan folyamatot, ami nem fenntartható, hanem meg kell találni azt, hogy mi a fenntartható. Sziasztok, tukánozók! Ez egy újabb Tukán Podcast epizód, ahol nyelvtanulásról beszélgetünk rohadt egyszerűen. Szekér Viktória vagyok, a To Can Do It nyelvtanulás alapítója, sorozatos nyelvtanuló, 6 idegen nyelv büszke használója. Ma arról fogok beszélni, hogy hogyan működik a napi 10 perces nyelvtanulás, hogyan tudsz hatékony lenni ennyire rövid időegység alatt. És tudom, hogy ez most egy nagyon nagy ígéretnek tűnik, lehet tényleg haladni napi 10 perccel, és én is nagyon szkeptikus lettem volna, akár még 1 évvel ezelőtt is ezzel az ígérettel kapcsolatban. Egyáltalán hogy van ez a nyelvtanulás, én mennyi időt tanulok nyelvet, hogy volt ez nálam? Régen én azt gondoltam, hogy a nyelvtanulásnak egy eléggé egyszerű képlete van, el kell menni egy csoportos tanfolyamra, ott általában az heti 2-szer van, legalábbis én olyanokra jártam, vagy fél-intenzívre, ami azt jelenti, hogy 2 estémet be kell áldoznom, tehát készen kell állnom arra, hogy este 6-tól 9-ig általában kedden és csütörtökön, akkor nekem nincs semmi időm. Ezt megcsináltam a némettel és a spanyollal is, és hát így összesen körülbelül 2 évet töltöttem úgy az életemben, hogy munka, egyetem, magánélet, sport, hobbik, minden mellett kedden és csütörtökönként igazából faltól falig toltam a napot, és akkor szerdán házi, pénteken vagy hétvégén házi, és nagyjából egy ilyen, tehát 2x4 óra plusz mondjuk 1 óra, amit nyelvtanulással kell tölteni, tehát heti 10 órát kell tölteni nyelvtanulással. Ezt folytattam egyébként az 5. nyelvtanulási folyamatomnál is a kínainál. Ott heti 1-szer volt tanfolyam, és ott azt láttam, hogy ez nem fog működni, és ott álltam át a napi 1 óra tanulásra. Ez egy brutálisan kegyetlen döntés volt, és szerintem csak az én kitartásomat és makacságomat jellemzi, hogy ebben ki tudtam tartani nagyjából 3 évig. Nagyon-nagyon sokszor utáltam emiatt a kínait, mert azt láttam, hogy igazából olyan dolgot követel tőlem a nyelvtanulás, amit én nem akarok neki megadni, viszont nekem kéne ez a nyelvtudás, én ezt meg akarom szerezni. És amikor lényegében egy ilyen kiégés közeli állapotba kerültem úgy, hogy megint heti 10 órát töltöttem nyelvtanulással, tehát egy mellékállásban nyelvtanulással foglalkoztam, amit igazából szerintem én csak azért tudtam elviselni, mert nekem ez a munkám is, hogy nyelvtanulási folyamatokkal foglalkozok, és úgy gondoltam, hogy ez egy szakmai továbbképzés nekem. Viszont azt gondolom, hogy ez egy átlag ember számára egyáltalán nem egy reális elvárás. És nagyon sok nyelvtanuló, akivel beszélgetek, azt gondolja, hogy ő majd napi 1 órát fog foglalkozni nyelvtanulással, és ez nem fog megvalósulni. Lehet, hogy fent tudod tartani 1 hónapig, 2 hónapig, fél évig, 3 évig, viszont azt gondolom, hogy nem kell fenntartani olyan folyamatot, ami nem fenntartható, hanem meg kell találni azt, hogy mi a fenntartható. És amikor a kiégés közeli állapotomban voltam a kínaival kapcsolatban, akkor gondolkoztam el azon, hogy tudnám én ezt fenntarthatóbbá tenni. És elkezdtem lecsökkenteni ezt a napi 1 órát. Azt mondtam, hogy oké, akkor nekem van szükségem pihenésre, tehát hétvégén nem fogok tanulni. És ez nem volt egyébként egy könnyű döntés. Tehát, hogy iszonyatos nagy bűntudatom volt, szorongásom ezzel kapcsolatban, hogy ennyi mindent beletettem ebbe a folyamatba, és most igazából le fogok lassulni. Aztán azt vettem észre, hogy igazából nem tudom mivel kitölteni az 1 órát. Lényegében
ezt a mászásban, falmászásban úgy hívják, hogy junk mileage, vagyis, hogy szemét mérföldek, ez most jelentett, hogy ilyen hulladék mérföldek, amikor egyszerűen csak csinálod a dolgot, és ezt futásnál is meg lehet csinálni, tehát megint az edzős hasonlat nagyon jó, de igazából nem tesz hozzá a fejlődésedhez. Egyszerűen annyira ki vagy fáradva, hogy felesleges több időt töltened vele. Amikor ezt a fáradtságot érzed, akkor az a reflexed átlagos nyelvtanulóként, hogy hát nem haladok eleget, szóval akkor még többet kéne vele foglalkoznom, de fáradt vagy ahhoz, hogy még többet foglalkozzál, és igazából egy másik irányba indulsz el, mint amibe kéne elinduljál. Én nagyon sok tapasztalat után indultam el abba az irányba, amit teljesen illogikusnak tűnik, hogy kevesebbet foglalkozzak akkor a nyelvtanulással. Odáig a pontig ekkor jutottam el, hogy 45 percet fogok kínaizni minden hétköznap. És igazából semmi nem történt ennél. Amellett, hogy nehéz volt meghozni ezt a döntést, nem éreztem különbséget, csak több időm volt 4 órával naponta. És amikor úgy döntöttem, hogy én szeretnék most egy új nyelvtanulási folyamatot, és valahogy ezt be kéne építenem, és akkor azt mondtam, hogy mi van akkor, hogyha én megint 1 órát tanulok nyelvet, de az 2 nyelv lesz, és 2x fél óra. És volt pár év, amikor azt mondtam, hogy a fél óra az tökéletes, az igazán jó időegység. Viszont ahogy nekem is változott az élethelyzetem, és ahogy egyre jobban fölülbíráltam ezt, jöttem rá arra, hogy igazából még a fél óra is olyan, amit egy idő után belefáradsz. Kell hogy egy kitartásod legyen, és egyre jobban elkezdtem azon kísérletezni, hogy akkor mi az a minimum időegység, amivel lehet haladni. És ez lett a 10 perc igazából. És hát ugye nagyon sokan hiszik azt, hogy hát ennyi idő nem elég. És ez tényleg igaz, abban az esetben, hogyha nem tudod, hogy mit csináljál abban a 10 percben. Mert én azt látom, hogy sokan azért töltenek 1 órát, fél órát nyelvtanulással, mert abból igazából a fele azzal megy el, hogy kitalált, hogy egyébként mivel foglalkozz, hogy ráhangolódjál. És úgy tényleg nem elég a 10 perc, hogyha ezt is beleveszed, viszont hogyha van egy jól felépített nyelvtanulási edzésterved és egy nyelvtanulói blokkod, akkor a 10 perc az abszolút tud működni. Ez teljesen olyan, mint az edzés, és ki is forgatnám az ellenvetéseket, hogy azt mondják nagyon sokan, hogy a 10 perc nem elég. De hogyha egyáltalán nincs időd rá, akkor én azt gondolom, hogy a 10 perc az sokkal több, mint napi 0 perc. És hogy hogyan épül fel egy olyan tanulási blokk, aminek tényleg értelme van, hogy tudjál haladni, és érezd is azt, hogy haladsz. Ami egy nagy szemléletváltás volt nekem, az az, hogy nagyon sok ideig úgy tanultam nyelvet, hogy akkor most meg kell tanulnom csomó dolgot, rengeteg nyelvtant és rengeteg szót, és aztán majd elkezdem használni, és ennek idő kell, tehát hogy nyilván sok időt kell vele töltenem. És lényegében a svéd nyelvtanulási folyamatomnál, ami szándékosan egy ilyen nagy-nagy kísérlet volt nekem, és erről külön adást is tervezek készíteni, hogy pontosan hogy volt az, hogy svédül megtanultam teljesen egyedül, és milyen fázisai voltak ennek a kísérletnek. És akkor fordult meg a fejemben ez az egész, a feje tetejére, hogy igazából egyáltalán nem az a feladat, hogy én mindent is tudjak, hanem az a feladat, hogy nekem legyen egy rendszer a fejemben, és igazából funkcionálisan tanuljak nyelvet, és modulárisan tanuljak nyelvet. Mit jelent az, hogy funkcionálisan tanuljak nyelvet? Teljesen felesleges nekem a jávorszarvast megtanulnom, hogyha sosem találkozok jávorszarvassal, és nem érdekelnek a jávorszarvasok. És soha nem kell nekem megtanulnom ilyen-olyan bonyolult nyelvtani dolgot, hogyha én nem akarok, nem tudom, valamilyen olyan helyzetben kifejezni magamat az adott nyelven, ahol ezt egyébként érdemes használni. És hogyha innen nézed a nyelvet, és azt mondod, hogy a legtöbb embernek igazából egy magabiztos B1, B2-es szint kell, egy mindennapi nyelvtudás,
akkor rengeteg mindent ki tudsz venni ebből az egész folyamatból. És majd eljön az, hogy majd, hogyha nagyon érdekel, akkor odáig is eljutunk. De hogy nézzük azt, hogy hogyan funkcionális a nyelvtanulásod, hogyha edzős hasonlatot akarok mondani, és miért ne akarnék, mert nagyon szeretem ezt a hasonlatot, hogy mindenféle ilyen képeken keresztül jobban megértessem, hogy ez hogyan is működik. Teljesen más az az erő, amikor valaki testépítő, és szeretné azt, hogy ott legyenek az izmai, és tényleg teljesen ki legyenek rajzolva, mint amikor valaki a saját testsúlyát fel tudja emelni, és mozgatni a testét eléggé megterhelő helyzetekben. Ez a funkcionális része, és én a nyelvtanulást is így nézem, hogy legyen funkcionális. Nem az a lényeg, hogy te villogni tudsz azzal, hogy a feltételes módnak a múltját hogyan tökéletesen ki tudod szerkeszteni azt a mondatot fél óra alatt, hanem hogy te fel tudod emelni a saját testsúlyodat, túl tudsz élni egy másik nyelven, és hogy ezekhez mi kell. És hogyha ezt nézzük, akkor igazából meg tudjuk csinálni azt a formulát, hogy rengeteg nyelvtant még ne tanuljál meg, vagy még ne olyan mélyen, és teljesen megfordítsuk ezt az egészet, hogy nem az van, hogy felépítjük az egészet, és rengeteget kell várnod arra, hogy oké, de hol fogom használni, hanem azt mondjuk, hogy kezdjük el használni, és megmutatjuk azt, hogy hogyan épül föl amúgy ez közben. És lényegében ez az, ahogy megszületett a Tukán Klubnak a gondolata, és az alapelve, hogy napi 10 perccel hogyan tudsz hatékonyan tanulni angolul. És ez a tanulási blokk igazából erre épül föl, hogy induljunk ki egy mondatból, és fejtsük vissza onnan azt a rengeteg dolgot, amit egyébként megtanulnál hónapokon keresztül nyelvtanfolyamokon, és amúgy valószínűleg közben elveszítenéd a motivációdat, mert onnan még nem látnád, hogy amúgy ez az élő beszédben miért kell egyáltalán. Szóval egy 10 perces tanulási blogban, hogyha tudod, hogy mit csináljál, akkor abszolút tudsz haladni, mert benne van egy mondat, amit kimondasz, benne van magyarázat hozzá egy fontos nyelvtannal kapcsolatban, és szavakat is tanulunk, tehát igazából az összes funkcionális nyelvtanulói izmodat, azt edzük. És beszéltem még a moduláris nyelvtanulásról, a moduláris pedig azt jelenti, hogy igazából nem mindig tanulsz újat. Tehát, hogyha megtanulsz 5 mondatot, akkor igazából abból az 5 mondatból lehetséges, hogy 3-ban ugyanaz a fő nyelvtani elem van. Tehát lényegében úgy kell elképzelned azt, hogy hogyan épül föl egy nyelv, mint hogyha Lego kockákból építenél különböző féle várakat, és azok a Lego kockák lehet, hogy egyébként 50%-ban ugyanazok az egyik várban, meg a másik várban is. És miért működik az, hogy kis adagot fogyasztasz el, ahelyett, hogy órákon keresztül tanulnál? Én azt gondolom, hogy a kíváncsiság és az izgalomnak a fenntartása az nagyon fontos, mert hogyha órákon keresztül tanulsz nyelvet, vagy edzel, akkor másnap kisebb a valószínűsége, hogy megint lesz energiád, időd, kedved ahhoz, hogy ezt újra megcsináld. És az, hogy következetesen csinálsz valamit, annak sokkal nagyobb ereje van és értéke, mint hogy egyszer megcsinálod. Ez például szerintem a maratonnak a paradoxona, hogy én sok-sok év futás után döntöttem el azt, hogy maratonra megyek, és igazából akkor fogalmazódott meg bennem, amikor már tehát hogy több egyére futottam le a maratont, hogy az igazi futó az nem a maratont várja, hanem azt, hogy felépüljön a maratonból, és újra futhasson. És szerintem ez nagyon igaz a nyelvtanulásra is, hogy az igazi nyelvtanuló nem azt várja, hogy letudja, hogy meglegyen az a nyelvvizsga, hanem hogy megint tanuljon valami újat, hogy legyen egy kíváncsiság benned, mert mindig lesznek új szavak egyébként, és mindig lesz hova fejlesztened a nyelvtudásodat. Szóval szerintem ezért is nagyon fontos, hogy ne órákon keresztül tanuljál, mert sokkal hosszabb ideig tudsz kitartani ebben, és szerintem ugye a futásnak is ez a kulcsa, hogy azt tudja beépíteni a mindennapjaiba, aki nem rögtön azzal kezdi, hogy jó, akkor most én 10 kilométert lefutok.
És mi az a legfontosabb dolog, amit nem szabad kihagynod ebből a 10 percből? Én azt gondolom, hogy azt, hogy megszólaljál, ezt a Tukán Klubban igazából a középpontba helyezzük a fiókáknál, mert mindenkinek az a fájdalma, hogy nem mer megszólalni, fél, hogy ejti ki. Tehát én azt gondolom, hogy minden 10 percnek ez van a középpontjában, hogy ezt hogyan tudjuk építeni. És hogy hogyan lesz ebből igazán szokás, és nem egy ilyen időszakos dolog. Én azt gondolom, hogy úgy lesz ebből szokás, hogy tényleg nem letudni akarod. Gondolj bele abba, hogy ha mondjuk van egy sorozatod, vagy egy csoki, vagy bármi olyan dolog, kávé, cigi, bármi, amit rendszeresen fogyasztasz, akkor nem az a lényeg, hogy azt letud, hanem az, hogy holnapra is maradjon, és azutánra is, és azutánra is, és meg tud tartani ezt a szokást, hogy valahogy rabja legyél annak, hogy nem akarod, hogy ne legyen benne ez a mindennapjaidban. És szerintem ezért is nagyon fontos a 10 perc, mert ahhoz sokkal könnyebb ragaszkodni, mint a napi 1 órához. Ahhoz még én sem tudok ragaszkodni, pedig szerintem én a legjobb alany vagyok arra, hogy igazán rajongjak nyelvtanulási folyamatokért. És ami viszont egy nagy csapda a 10 perces nyelvtanulásnak, és ezzel én is rendszeresen küzdök, és biztos, hogy fontos ezt a fejedben tartanod, hogy nagyon könnyű kihagyni. Mert mit számít az a 10 perc? És ugye nyilván akkor számít az a 10 perc, hogyha sokszor kihagyod. Mindig egy fordított példát szoktam hozni. Ha cigizel, mit számít az, hogy kihagyod? Ugye akkor számít, hogy kihagyod, hogyha ezt sokáig csinálod, mert akkor már nem cigizel, és igazából a nyelvtanulásnál is ez van, hogy azt mondod, hogy hát úgyse számít, ez igazából 10 perc, most mit számít az? Viszont ugye ezzel elindulsz egy lejtőn, hogy azt is, a következőt is, meg az azutánit, meg az azutánit is kihagyod. És szerintem ebbe a csapdába nem szabad beleesned, hogyha még ez is történik, hogy kihagyod egy hétig, egy hónapig, és ezzel nagyon küzdenek a tukán fiókák, úgyhogy ha fiókaként nézed, hallgatod most ezt az adást, akkor látlak, szia, hogy hogyan kezded újra, hogy mi van akkor, amikor kimaradt több ilyen 10 perc. Ugye egyszerűen az a lényeg, hogy ez tényleg számít, mert a sok kicsi sokra megy elve alapján, ez pozitívba, meg negatívba is tudhatni. És hogyan tudod ezt te magadra szabni, ezt a gondolatot? Mi van, ha 10 percet sincsen? Én azt gondolom, hogy ha 10 percet nincsen az angolra, akkor vagy nem eléggé fontos, vagy csak még nem találtad meg, hogy hol van az a 10 perc, vagy mi mellett van az a 10 perc. Én nagyon sok helyzetben, például utazás közben csináltam dolgokat, vagy edzés közben hallgattam ilyen podcasteket, mert akartam vele haladni, viszont sehol máshol nem volt rá időm. Szóval én azt gondolom, hogy igazából csak a helyét kell megtalálnod ennek, nem az idejét. És mi az a mini gyakorlat, amit ma megtehetsz, hogyan tanuljál napi 10 percet? Én azt gondolom, hogy először lehet, hogy csak nézzél egy sorozatrészt 10 percig az adott nyelven, amit tanulsz, vagy hogyha örökös újrakezdő angolos vagy, akkor próbáld ki a Talk kihívásunkat, és nézd meg azt, hogy milyen egy hét, úgy, hogy te mondjuk rendszeresen, akár hétfőn, szerdán, pénteken 10 percet angolul tanulsz. És hogy hogyan építi ez hosszú távon az önbizalmadat, igazából belekerül a te identitásodba az, hogy te az az ember vagy, aki cigizik, kávézik, sorozatot néz, angolt tanul, franciát tanul, bármilyen nyelvet tanul rendszeresen, és hogyha kimarad ez, akkor az nem a szabály lesz, hanem a kivétel. És ez nagyon fontos, hogy hogyan tekintesz magadra. Az ember, aki amúgy nem tanul nyelveket, és most kipróbálta ezt a 10 percet, vagy aki amúgy beépíti a 10 perceket, csak most kimaradt. Szóval, kedves tukánozóim, ez volt a mai Tukán Podcast adás, és az örökös újrakezdés volt a téma, és remélem, hogy ezek a gondolatok titeket is segítettek abban, hogy sikeresek legyetek a nyelvtanulásban. Köszönöm, hogy velünk voltatok, csatlakozzatok az zárt Facebook csoportunkhoz,
és kövessétek a Tukánt különböző felületeken, YouTube-on, TikTokon, Instán, mindenhol. A linkek benne vannak a leírásba. Ha pedig örökös újrakezdő angolos vagy, akkor várlak szeretettel a Tukán klubban, a fiókáink között, ahol napi 10 perccel fejlesztjük az angol tudásunkat. Hibázz, és ne feledd, meg tudod csinálni.